mérkőzés sajtótájékoztatóján. Külön köszöntöm Miskei Attilát, a vendégek vezetőedzőjét. Szeretném mind a két vezetőedzőt megkérni, hogy értékelje a találkozót. Elsőként a Budaörs vezetőedzőjét, Attilát kérni. Hát először is annyit szeretnék mondani, hogy gratulálok a hazajöttnek a győzelemhez. Nagyon rosszul kezdtük a mérkőzést, ilyen gólokat, ez nagyon nehéz feldolgozni. Az első két gól az szinte hihetetlen volt, hátrányba hoztuk magunkat. Aztán az első fél időnek a végére visszajöttünk a mérkőzésbe, a második fél idő pedig mindent egylapra feltéve próbáltunk támadni. Nehéz egy picit már, én nagyon bizakodtam benne a második gólunkat, amikor megrúgtuk, hogy sikerül az egyenlítés. Reméljük majd a bajnokság során visszakapjuk azt, ami most elment. Köszönjük szépen. Imre? Hát én először is szeretném megköszönni azoknak a szurkolóknak, akik ebbe az időjárásba kijöttek a mérkőzésre és szurkoltak a csapatnak. 12. játékosként elég sokat hozzá tudtak tenni a csapatnak a játékához, az eredményességéhez. A mérkőzéssel kapcsolatban a heti edzésmunka úgy gondolom, hogy tényleg úgy alakult, hogy próbáltuk a játékosokat tűzbe hozni. Kicsit langyosnak éreztük a legutóbbi mérkőzést. Úgy is kezdtük ezt a meccset, ahogy tegnap délutáni vagy esti edzést abba hagytuk. Mindenféleképpen szerettünk volna hazai pályán ezt a mérkőzést megnyerni. Úgy gondolom az elején a góljaink azok megnyugtatták a csapatot. Végig mentünk. Az ellenfélnek nem is emlékszem, hogy igazán lett volna nagy helyzete, amiből gólt tudott volna szerezni, vagy megbontotta volna úgy a csapatnak megint csak a védekezését. Nyilván a második fél időben kellett egy kicsit stabilizálni a játékunkat, ezért kellett Hegedűs Tibit pályára küldeni. Nyilván varázssá vált a vége, hiszen szerettünk volna nyerni, nem pedig döntetlent játszani, de örülök annak, hogy Rajci Péterben volt annyi rutin, hogy meg tudta csinálni azt az elemet, ami a csapatot a negyedik gólhoz segítette. Én úgy gondolom, hogy megérdemelten tartottuk itt a 3 pontot. Köszönjük szépen. Valakinek kérdése? Hát annyi tűnő, hogy mennyire jutott eszetekbe, hogy a csáklármestéren nem kísérted, nem érezted azt, hogy kísérted a mérkőzést? Hát nagyobb volt az előny. Igen. Tehát ugye nem mindegy, hogy a mérkőzés 2-0 és akkor kapsz egy gólt és az ellenfél esetleg tűzbe tud jönni, vagy 3. Nyilván egy jól eltalált lövés volt, tehát nagy gólt rúgott a vendégjátékos. Én úgy gondolom, hogy nyugodt volt a csapat. A fél időben is arról beszéltünk, hogy ha véletlenül gólt kapnánk, akkor is próbáljuk nyugodtan játszani, nyugodtan futballozni, nem kell remegni, ezt a meccset meg fogjuk nyerni. Én úgy gondolom, ezt tudatosítottuk is a srácokba, és megfelelően mentünk a pályán. Köszönjük szépen minden.